Megnéztem a Kiválasztott című filmsorozatot magyarul. Volt benne egy kis megértésem a kánai mennyegzővel kapcsolatban. Üdvözöllek innen benneteket. Békásszorosba megyünk. Előtte beugrottunk egy kis kávéra. Egy kis pazar kávézó. És a szép panoráma. Közben jön a kávém. A megértésem még pedig az, hogy az Isten szeret együtt lenni a családjával. Ha olvassátok a János evangélium elején, második rész talán hogy az esküvőn ott volt Jézus anyja. És utána Jézus meghívják a mennyegzőre. Meghívják a tanítványaival együtt. És azt értettem, hogy Jézus igazából az édesanyjával szeretett volna együtt lenni. Az anyjával találkozni. Az anyjával időt tölteni, mert szereti a családját. És ha ő egy esküvőn volt vele, akkor egy esküvőn az Isten szeret a családjával lenni. Ez az üzenetem számodra. Szeret veled lenni, mert te a család tagja vagy, a fia és a lánya. Ugyanúgy, mint az anyjával szeretett együtt lenni. És az anyja, amikor kérte a családtagja, akkor megtette. És ha te kérsz valamit, ő azt megteszi, mert a családja vagy. Isten áldjon!